a néha játékot. A lényeg elől a 4 ló. Aztán oldalt a 4 kerék. Jobb oldalt, bal oldalt. Középen a kocsis kétsörrel. És a király és a királyné az ifjú pár. Tehát lesz egy mondókám, és akinek a nevét mondom, annak fel kell állnia, mondjuk te legyél a bíró, légy szíves. Ha valaki rosszul áll fel, ennyi a lényeg. Akinek a nevét mondom, lovak, jobb kerék, bal kerék, király, királynő, kocsis, annak fel kell állnia és le kell ülnie. És a kocsinál pedig mindenkinek fel kell állnia és le kell ülnie. Figyeltek? Várjátok? Rendben? Akkor is szóltam, hogy nem beelmondjátok. Szóljatok meg! Tehát akkor egyszer volt, hol nem volt, élt egyszer egy király és egy királyné. Egy szép napon úgy döntöttek, hogy tesznek egy utazást. Így szólt a királyné a királyhoz. Ott inni kell. Királyom, drága királyom, egyetlen királyom, hűséges királyom, szeretett királyom, imádott királyom, hívasd a kocsist, a hűséges kocsisunkat. A kocsis megjelent a király előtt, és a király így szólt hozzá. Kocsisom, drága kocsisom, egyetlen kocsisom, hűséges kocsisom. A királyném és én, a király akarunk egy utat tenni. Az utat ki áll! Kocsis lement az istállóba. Azért igen. Fogta a lovakat. És befogta a kocsi elé. Ezek a király és a királyné felszálltak a kocsira. Akkor a királyné azt mondta a királynak: drága királyom, egyetlen királyom, hűséges királyom, kérdezd meg a kocsist, a hűséges kocsisunkat, a lovaknak elegendő szabadon. Erre a király oda kiáltott a kocsisnak. Kocsisom! Én kocsisom! Én drága kocsisom! Jól megetetted a lovakat! Erre a kocsis így válaszol. Igen, királyom! No, dítani nem. Mondom, egyszer bőségesen. Ígyatok! Egész. A kocsis felült a bakra. Ostorával a lovak közé csapott, és az egész kocsi elindult. Kis idő múlva a királyné így szólt a királyhoz. Királyom, drága királyom, egyetlen királyom, hűséges királyom, szeretett királyom, imádott királyom. Az az érzésem, hogy a bal hátsó vagy a bal első kerék imbolyog. Mivel kiesett? Ezek kívül tényleg a jobb első kerék is. Erre a király oda kiáltott a kocsisnak. Kocsisom! Drága kocsisom! Hűséges kocsisom! Imádott kocsisom! Szeretett kocsisom! Állíts meg a lovakat! És nézd meg a két első és a bal hátsó kerekeket. De a legjobb, ha átnézed az egész kereket. Hoppá! Inni kell. Inni kell. A keréknél az egész brancs feláll, vagyis... Nekem is fiam!
a lovakat. Majd az egész kocsi. Ami nem készte a kocsi. Először a királyom. Először a jobb oldali lónak. Majd a bal oldali lónak. Adott inni. És királyom. Egyetlen királyom. Hűséges királyom, szeretett királyom, imádott királyom. Az egész kocsi minden van. Folytathatjuk az utunkat. A kocsi is újra a bakra ült. A lovak közé csapott, és a kocsi elindult. A királyné kis idő múlva ismét nyomatni kezdte a királyt. Királyom! Drága királyom! Egyetlen királyom! Hűséges királyom! Szeretett királyom! Állítsd meg a kocsit! Mert megszomjaztam! A kocsisom! Egyetlen kocsisom. Hűséges kocsisom. Szeretett kocsisom. Imádott kocsisom. Állítsd meg a lovakat. Mert megszomjaztam. Most így megállom. Mindenkinek feltöltjük a poharát. Nekem nincs poharam sajnos, már van. Felállnak a lovak. Állva maradnak. Feláll a király és a királyné. Feláll a kocsis. A gyerekek. És mindenki és most és iszom.